Skoda Octavia a Skoda legnépszerűbb és talán legfontosabb modellje is. Ma pedig sort kerítünk arra, hogy kiderítsük, hogy hogyan lett ebből ez. Van ebben azért némi csalás is, mert ugye az még a facelift előtti változat, de ezen most ne akadjunk fönt. Ez itt kérem szépen a vadonatúj Skoda Octavia, amely hát nagyon fontos modell. Nem csak a Skoda életében, szerintem az egész Volkswagen csoportnál is. Olyannyira fontos modell, hogy míg régebben a lesajnált kistesója volt bizonyos Volkswagen Golfnak, és szándékosan egy picit jobban zörgött, jobban kopogott, és kevesebb technológiát kapott meg a donortól. Mára nem vagyok benne biztos, hogy van a Golfnak olyan eleme, ami kívánatosabb lenne. És ez egy durva mondat, tudom, kívánatosabb lenne, mint ez az Octavia. Szóval a 8-as Golf technológiáját hordozza magán, és majd bent fogok nektek mutatni egy pár olyan dolgot, ami még a Skoda életében is vadonatúj. Külső méreteit meg a külső formavilágát tekintve egy picit nőtt az előtthöz képest. Ami sokat nőtt, az maga a csomagtartó. A Skodákat szeretik kombiként megvásárolni. Oda bent 640 liternyi a csomagtér, és majd mutatunk a Simply Clever koncepcióból dolgokat. Úgy tudjátok, ezek a nagyon praktikus Skoda dolgok, de inkább a formanyelven maradva egy kicsit. Ilyen koszos, mert esett az eső. Hiába mosattuk le, ráesett az eső, és már összetúrtuk. Ami nagyon szép, nekem nagyon tetszik, a hátsó lámpa. Ugye ez a cseh üvegmetsző mesterségnek a picit kiutalása autó irányába, látod? Meg is van metszve, tehát bele lehet ebbe ezt látni. A Lexusnak volt ilyen az LS-nél. Szépen formált ez a dolog, de elől is van még egy. Gyere, gyere velem, gyere! Jó, hát elbasztam. Nem basztad, de gyere velem, gyere velem. Elől is van ennek egy megfelelője, talán az első része nem annyira különleges, és néhányan az interneten, ti mondtátok, nem én, ez a króm díszítésű hűtőrács egy picit kiás utánérzettel dolgozik. Én már lassan elengedem ezt, hogy mi mire hasonlít, mert nem érzem ezt annyira hangsúlyosnak, de egyébként igazatok lehet. Gyere Gilberto, mutassunk Simply Clever dolgokat. Azért ezt hozzá szeretném tenni, hogy ez az autó nagyon magasan felszerelt, és rögtön jön, és akkor talán az autónak a legnagyobb kritikája az ára. 8,6 millió forinttól indul a kombi az 1.5-ös benzines motorral. Ez itt, képzétek el, 14 millió fölött van. Ha egy masszív kedvezményt kapunk rá, akkor is hát 12 környéke alá nem megy le. Úgyhogy hát szomorú, szomorú. Na, mutatok azért Simply Clever dolgokat. Ugye ide rá tudod tenni a bevásárló zacskót. Innen hátulról le tudod nyitni, most nem nyitom le, de ezt lenyitom. Hopp, nézd! Klatty! Ki tudod? Nézd csak oda le, alulra. Nézd, monohorgos. Hopp! Oké. Itt is van cvekkertartó. Ugye két mélysége van ennek. Ezt most nem pakoljuk ki. Természetesen ilyen szépen megy a roló. Ami nekem hiányzik, itt hátul nézd, itt szokott lenni a régebbiekben a világító kis elemlámpa, amit ki tudtál szedni, és rá tudtad a mágneses talpával bárhova is klattyintani. Na várjál, mi van még? Egy csomó Simply Clever van, nem fogjuk tudni az összeset megmutatni. Gyere ide, Gil! Ezt már ismerjük máshonnan. Ugye, jégkaparó. És most nem fogom elfelejteni, gyere megmutatni az esernyőt, azt mindig elfelejtem. Nézd, ezt észrevetted? Ez a kocsiban alvóknak. Gyere! Ugye szerintem a mindközül a legédesebb geg, egyébként elfelejtettük is, itt megáztunk, hogy ebben van esernyő. Ezt még nem lopták ki. Igen. Gyere, mutatok még egyet.
Ez az egyik kedvencem. Itt már előkészítettem neked. Ez az ablakmosó folyadék betöltő nyílása, ami és nem locsog össze-vissza, és ha végeztél vele, lehajtod, és így visszahajtod. És biztos van még legalább 5 olyan, amit nem mondtam, bent is van szemetes zacskó az ajtóban, meg szemetes tárolókuka a középen, mobiltelefon tartozol, számtalan okosság van benne. Ez az, amit a Skoda használók egy idő után nagyon megszeretnek, és nagyon hiányolnak más autókból. Nézzük meg a hátsó helykínálatot, ami óriási, hát nézzétek meg. És a praktikus részletek, itt is folytatódnak, mobiltelefontartó, újságtartó, hátsó digit klíma, hátsó ülésfűtés, két USB-C és egy 230 voltos kiállás. Megvan ugye azért ennek a 14 millió forintnak a helye, hogyha is szétosztogatjuk, de ezek filléres dolgok, és milyen praktikus, nem? Nagyon szép formájú részlet, ahogy folytatódik ebbe a magas fényű díszlészben. Itt van az előbb említett szemetes tartónk, zacskóval, ez is simply clever, óriási. És aztán jön a műszerfal, ami azért lepett meg, mert azt gondoltam, hogy közelebb lesz a Scalához érzetben, mint mondjuk a Passathoz, és ez baromira nem így van. Az első és legfontosabb elem ebben a kormány. Kettő küllője van, emlékeztek még a 120-as Skodára? Annak is két küllős kormánya volt itt középen. Ez egy egészen elképesztően szép kormány. Itt hiányzik ugye a harmadik küllő, valójában így elsőre, de igazából nem érzett szükségét, sőt még itt is át van szépen törve. Nagyon jó a kormány. Digitális kijelző előttem, és az Octaviában most először, tadám, 230 alány ezer forintos felárért head-up display. Szélvédőre vetítős. Nem plexis? És középen a kis tablet, ami kilóg, alatta egy-két funkciógombbal, de csak ez az apróság itt előtted, ez a hasított bőr dekorelem, ez is milyen csodálatos. És ez a kis TOSZ itt a váltó előválasztó karja, ugyanis most már ugye nem fizikai a kapcsolat a kar és a váltómű között, hanem elektronikus, ezért ilyen picike kis gyözt elég ide rakni, hisz ez egy mikrokapcsoló. Kicsit, ha megnézitek, hasonló van a Porsche-ban is. És két USB-C, meg egy indukciós töltő, és hogy megérkezel, wow! Megérzed azt, hogy az Octavia eszméletlen sokat fejlődött. És az ebben az egészben az érdekes, hogyha tegyük föl, valami prémium márkának lenne az emblémája fölcsavarozva oda előre, simán elhinnéd, hogy az. Ugyanis minden egyes kis részlete arról árulkodik, hogy ez ma egy nagyon modern technológia. Itt van ez a digitális kijelző. Szép, konfigurálható, gyorsan teszi a dolgát. Head-up display, szélvédőre vetítős, jófajta. És itt van ez a középső display is, ami szintén új generációs, és egy csomó ilyen újra gondolt szoftver dologgal rendelkezik. Például mutatok egy párat. Van benne olyan, hogy hangulatvilágítás, és a hangulatvilágításnál már vannak előre definiált színsémák. Tél, nyár, óceán rész. Ilyenkor az előttem lévő kijelző is, a LED csíkok is, meg ez is színében változik, de ha individuált szeretnél, individuált kapcsolsz, ha fényerősséget szeretnél változtatni, akkor úgy csinálod, ha automatikusra teszed, úgy csinálod. Ezek apróságok, de emlékszel, Gila, Mercedes tesztjeinkre? Uh-huh. Hogy ott mennyire imádtuk azt, hogy megvoltak ezek a sémák előre, és hogy
hogy ez is abba az irányba mutat, hogy a szoftver, ugye erről sokszor beszéltünk, nagyon fontos. Ami viszont nettó hülyeség, hogy például miért nincsen gomb a belső levegőkeringetésnek. Nekem egy kicsit bénácska a klímakezelés, és bár nincsenek gombok, azért van benne még egy jó pofa dolog, ez itt a hangerőszabályozás, látod? Ilyen csúszkán így megy a kezem, ez érintésérzékeny. És hasonló érintésérzékeny mezőt kapott itt fönt, a tetőablak. Most becsukom. Vagy megállítom, vagy éppen kinyitom. Mehetünk, mester? Aha. Rendben. A gombnyomással indítunk. Ez a 2 literes dízel. Az 1.6-os dízel pillanatnyilag nem konfigurálható, csak a 2 literes dízelnek van a különböző teljesítmény szintjei, a belépő motor pedig az 1.5-ös benzines. Ez a 150-es dízel, DSG 7-es, és akkor menjünk egy kört, és elmondom az élményeimet, illetve tapasztalataimat ezzel az autóval. A Csikós Zsolt a Total Car-on egy nagyon jó cikket írt erről az autóról, és erősen kritizálta benne a futóművet. Én olyan környezetben használtam az autót, hogy a várost kerültem, tehát autópálya, országút, előváros, kisváros, vagy éppen Budapest széle. Nekem ott a futóművel semmi bajom nem volt, sőt, mivel ez egy állítható karakterisztikájú futómű, folyamatosan az volt az érzésem, hogy időnként olyan karaktert hoz elő, mintha az alépítmény és a felépítmény külön mozogna. Ez nekem mindig ilyen mercedeses utánérzeteket hozott, de azt a kellemetlen rázást nem tapasztaltam, ennek ellenére szerintem Zsoltnak nyilvánvalóan ez előjött a budapesti rossz minőségi utakon. De ez egy utazó autó. Az utazás viszont nagyon kényelmes benne. A fogyasztás volt, ami nekem nagyon meglepő, ugyanis ebben a környezetben használva, amit az előbb elmondtam, ilyen 5,5 liter környékén fogyasztottuk. Ami azért a mai világban, a mai emissziós normák mellett egy nagyon jó érték. Hát az én privát Mercedesem hasonló teljesítménnyel több mint 2 literrel fogyaszt ennél többet dízel üzemanyagból. Úgyhogy ez nagyon jó. A DSG időnként múlja, de a DSG-k időnként múlják. Főleg az irányváltásnál ott tényleg nagyon múlják tudnak lenni, és hát a start-stopról azért ne beszéljünk, mert nekem szinte az első dolog az, hogy kikapcsolom. Mert a start-stop az tényleg borzasztó lassú benne. Viszont összességében ezzel a konfigurálható futóművel, ezzel a DSG-vel és ezzel a motorral iszonyatosan jó utazó autó. És a 640 literes csomagtér pedig pakolóbajnokká is teszi, úgyhogy nálam pillanatnyilag ez az autó így nagyon erősen pályázik a kategória legjobb címére egyetlen egy problémával. Ez pedig az ár. 14 millió forint fölött van ennek az autónak az ára, 8,6-tól indul azt hiszem a kombi, és 8,3-tól indul a szedán az 1.5-ös benzines motorral. És az nagyon merész árképzés. Persze ebből nyilván lehet rengeteg kedvezményt kapni, és nagyon jó autót is adnak érte, de azért értjük már, hogy az olcsó autók világa örökre megszűnt.